teljes csapat lecserélődött, és éppen projektvezetőt keresett a Gergő, úgyhogy erre a pozícióra kaptam a felkérést. Mennyire megelőztétek igazából ezzel a projektes működéssel, úgymond a korotokat? Egy nagyon szabad közeg ez, ahol mindenki az lehet, ami ő. Nekem ez nagyon erősen kitűnik a ti szervezeti modelletekből. Hárfesztel nagyon könnyű szerelembe esni. Ez itt a Szinergia Podcast változ külön kiadása. Beszélgető partnereink Németh Eszter Ivy, a Hárfeszt partner kapcsolati vezetője, és Császár Helga, a Szinergia Kft. Partnere, vezető tanácsadója. Szeretettel köszöntöm a hallgatóinkat, a Változ podcastünk újabb adásához érkeztünk, és ezúttal Ivy-t köszöntöm, mint beszélgető partnerünket, aki egyébként a Hárfesztnek az egyik oszlopos tagja. Nagyon köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Sziasztok, köszönöm én is, hogy itt lehetek. Szerintem a Hárfesztet nem kell bemutatnunk, mint egy alapvető brand, és mint egy igazi üzleti fesztivál sorozat. Az én fejemben legalábbis ez már így él. De másik oldalról én azt gondolom, hogy meg egy nagyon jó példa vagytok arra, és ezért is kértük, hogy gyere és beszélgess egy kicsit velem itt erről, hogy hogyan is kell úgymond a változási helyzetekből olyan adaptivitással kifordulva növekedni, ami igazából egy üzleti sikert hoz. Úgyhogy erre is foglak kérni, hogy majd ezt egy kicsit így részletesebben mutasd be, mert mi azért már előzetesen, ahogy beszélgetünk, sok részletet megtudtam, de még biztos, hogy lesznek jó sztorik, úgyhogy elsőként azt kérem, hogy igazából magadról beszélj egy pár gondolatot, kérlek mutasd be, hogy Hárfeszt előtt, Hárfeszt alatt hogyan is ismerhetünk meg téged, és hogyan alakult a karriered. Én igazából andragógusként kezdtem a karrieremet, pályámat, és nagyon sokáig, több mint 10 évig dolgoztam a felnőtt képzésben. Azt szoktam mondani, hogy a legaljától a legtetejéig, tehát ott is mindenféle pozícióban, munkakörben. Utána átnyergeltem a HR területére, egy londoni fogászatnál dolgoztam HR vezetőként, ami nagyon izgalmas és furcsa is volt egyben, de imádtam fogorvosokat interjúztatni. Wow! Ezt azért így hadd tűzem be, ez számomra is új info volt, hogy volt egy ilyen kitekintés is, de tök izgalmas, és akkor ez még mind a Hárfeszt előtt, még mindig. Igen, ez a Hárfeszt előtt volt, és utána igazából ezt a HR vezetői pályát egy ilyen pihenésnek szántam az életemben, hogy a felnőtt képzés után így eldöntsem, hogy na most merre is nyergeljek át, mert nem szerettem volna ezen a területen maradni a továbbiakban, és aztán találkoztam Tóth Gergellyel, a Hárfeszt alapítójával, és nagyon meggyőző volt 2 mohító mellett az Akvárium Klubban, hogy nekem csatlakoznom kell ehhez a csapathoz. És mindez hány éve volt? Ezen a héten töltöttem a 6. évemet a Hárfesztnél, úgyhogy izgalmas évforduló is most ez a podcast nekem. Gratulálok akkor a 6 évhez, és gratulálok a Hárfesztnek, hogy megtartott téged 6 évig, mert azt gondolom, hogy ez eleve manapság már egy ilyen kiemelendő dolog. És milyen pozícióra kerültél akkor? De mi volt akkor első körben az invitálás, milyen feladat? Akkor egy változásban volt a Hárfeszt, a teljes csapat lecserélődött, és éppen projektvezetőt keresett a Gergő, úgyhogy erre a pozícióra kaptam a felkérést. Augusztusban egy októberi eseménynek a projektvezetésére. Akkor még csak ilyen 5-6 heten voltunk a csapatban, és imádtam minden percét, természetesen egy ilyen 0-24 órás izgalmas időszak volt, ami sírással és nevetéssel, sikerekkel zárult szerencsére. És akkor utána beszéltünk arról a Gergőről, hogy hosszú távon is akkor maradjak a csapatban, és építsük együtt fel a Hárfesztet. Akkor első körben igazából ez egy ilyen 3 hónapos mondjuk együttműködés volt, hogy akkor augusztus, szeptember, október, gyere, nézzük meg, hogy működünk együtt, és aztán abból lett a 6 év, hogyha jól számolom. Ez nagyon jól hangzik. És egy picit ebben az első időszakban, hogy mik voltak azok, amik téged így megfogtak ebben a sírással és nevetéssel teli 3 hónapban? Mi az, ami miatt egyébként láttál ebben fantáziát, hiszen azért ez 3 igen kemény hónap lehetett. Igen, azért a Hárfeszttel nagyon könnyű szerelembe esni, bár hogy is kapcsolódik az ember vele. Ezt látom azért a résztvevőinken is, amikor érkeznek a rendezvényre. Egy nagyon szabad közeg ez, ahol mindenki az lehet, ami ő. Azt csinálhatja, amit ő szeretne, ahogyan ő szeretné. Igazából van egy közös cél, amit el szeretnénk érni, aminek meg szeretnénk felelni, és onnantól kezdve az, hogy ezt éppen hogy érjük el, az ránk van bízva. Gergő egy nagyon szabad vezető, és igyekszik mindenkiből kihozni a legjobbat, és bátorítani őt. Hogyan mentetek ezután tovább a 3 hónap után? Hát, izgalmas volt, elkezdtünk csapatot építeni, és igazából akiket akkor becsatlakoztattunk a projektbe, sokan velünk vannak azóta is, tehát hogy én mondjuk egy 6. évfordulót ülök, de sokan azért a csapatban mondjuk 5. És hány fővel bővültetek? Mert most, ha jól tudom, most ilyen 20 körül vagytok, tehát hogy nem mekkora ugrás volt ez azután, ez az épülés, ez a szervezetépülés?
Hát, amikor eljöttem, akkor voltunk ez az 5-6-7, utána lettünk szerintem ilyen 8-9-10, tehát hogy azért ez lépcsőkben zajlott ez az építkezés. Érthető, de ott azért ez már akkor egy ilyen stabilabb és szervezetibb működés, mert ugye az is egy érdekes váltás lehetett, hogy projektműködésből egy szervezeti működés, hogy hogyan alakult át, esetleg ez ebben a szerepeitek, vagy nem tudom, hogy mennyire voltatok tudatosak például a szervezeti működésben ekkortájt még. A projektműködést megtartottuk, és azóta is folyamatosan tartjuk, tehát akik nálunk dolgoznak, ők más projekteken is dolgoznak, nem csak nálunk vannak, mindenkinek van más még az életében, de ez egy ilyen közös nagy szerelem, meg nagy projekt, amiben vagyunk. Az még az izgalmas, hogy előtte ugye évi egy eseménye volt a HR-Festnek, és ezen a ponton kezdtünk el évente több eseményt szervezni, tehát elkezdtünk vidékre terjeszkedni. Igen, a vidéki eseményetek, sőt, most már a külföldi eseményről is, ugye, ha a weboldalotokon valaki körülnéz, akkor tájékozódhat, szóval már azóta igencsak sokrétű kezd lenni, én azt gondolom a szolgáltatásotok, erre majd mindenképpen térjünk ki, csak nem szeretnék eltérni attól, hogy most megnézzük a te szerepet, hogyan változott ebben az egész folyamatban, ahogy a HR-Festben előre tudtál lépkedni, de mindenképpen vissza fogunk még tekinteni erre a szakmai kiteljesülésre, amit a HR-Fest produkál itt a vidéki és külföldi kiteljesedéssel. De értem, hogy itt volt egy ilyen több projektre ráfordulás végül is, és ezáltal ugye ez valószínűleg a kapacitásokban is stabilabban le tudta akkor terhelni talán a kollégákat. Ugye jól sejtem ezt a részét? Igen, én még utána, ha jól emlékszem, de azért kicsit így összefolynak már az évek, 1-2 évig projektvezetőként dolgoztam. Ez azért volt nekem nagyon jó, mert gyakorlatilag minden területbe beleláttam egyen mélyebben, ahogy támogattam a csapatot. Most jelenleg ugye sales és partnerkapcsolati vezetőként dolgozom, ez így beért igazából most arra, tehát így könnyen tudok már ebben a funkcióban dolgozni, mert nagyon sok területet láttam. Több dolog is nagyon érdekes szerintem abban, amit mondasz. Az egyiket, azt már így az előbb is így itt mondozkál, de szeretném kiemelni, hogy nem tudom, hogy mennyire tudod esetleg, de bár te biztosan tudod, mert egyébként a HR szakmában ez egy izgalmas kérdés, de hogy mennyire megelőztétek igazából ezzel a projektes működéssel úgymond a korotokat. Szerintem ez tök jó, mert hogy ez a jövő és már mostani munkavállalóknak ugye az igénye, hogy ne kelljen egy fókuszúnak lenniük, és hogy amit te is mondasz ebben, hogy megvan ez a szerelem, ez az összetartó kapocs, de mégis megvan mellette a szabadságérzés is. Nekem ez nagyon erősen kitűnik a ti szervezeti modelletekből, hogy ezt mennyire jól hozza automatikusan egy ilyen rendezvény, és valószínűleg az inspirációkat is így jól be tudja építeni így az összes csapattag, amiket az egyéb projektjeikben összeszednek. Igen, abszolút. Mi ugye annyira projektműködésben vagyunk, hogy nincs is egy központi iroda, vagy valami helyiség, ahol mi összegyűlünk, hanem az elején konkrétan kávézókban ültünk. A gépem Budapest majdnem összes kávézójának a wifi kódját azt ismerte, úgyhogy nem kellett már elkérni 2 hónap után, mert mindenhol felcsatlakozott magától, és ezt megtartotta szerencsére a mai napig. De most már azért sokat vagyunk home office-ban, ugye azért a Covid elég erős fordulópont volt a mi életünkben is, egyre több eseményünk van, egyre több munka, azért az kényelmesebb otthonról most már. Akkor térjünk is el szerintem ezekre a fordulópontokra, mert annyira hozza magát, egyébként maga, ugye, ahogy említetted is, hogy partnerkapcsolat és sales vezető, tehát hogy biztos, hogy ez is egy ilyen érdekes téma, hogy hogyan érintette akár ilyen szempontból a HR-Festet, de hogy mik voltak azok a fő fordulópontok, akár Covid, kifejezetten szerintem nagyon izgalmas téma a ti szolgáltatásotok kapcsán, hogy hogyan érintett ezt titeket, hogyan sikerült esetleg jobb, vagy kevésbé jó irányba fordulnatok belőle, szóval ezt kérlek egy kicsit azért mutasd be. Jött a Covid 2019, 2020, és itt is vagyunk Covid időszakban. 2020 márciusa, 16-a, mindannyian tudjuk szerintem fejből. Igen, és az volt az izgalmas, hogy mi 13-án tartottunk egy HR-Fest Debrecent. Wow. Igen. 1 ember volt maszkban, még erre is emlékszem. Azt hiszem, hogy 3 előadónk volt, aki lemondta aznap, mert beteg lett. Ez még az volt, amikor 10 alatti volt a Covid megbetegedések száma, és még arra is emlékszem, nagyon creepy, hogy az 5. covidos, az debreceni volt, pont az előtte lévő héten. Hát az akkor így nyeltünk egyet, de hát csináljuk meg természetesen a rendezvényt, és tényleg nagyon nagy siker volt, nagyon szerették az emberek, meg akkor még nem lehetett ennyire érezni, hogy baj van. Csak hát ugye napközben az történt, hogy mondták, hogy lezárják 2 nap múlva, vagy 3 nap múlva az országot, és mi nagyon örültünk, hogy még be tudtuk húzni ezt a Debrecent. Akkor
a Gergő, az alapítónk összehívott minket a rendezvény végén, és azt mondta, hogy ez most nehéz lesz, de ő már gondolkodott azon, hogy mit csináljunk. Nekünk nagyon nagy szerencsénk van, mert a Gergő egy ilyen nagyon vizionárius típus, és az, hogy mi biztonságban legyünk, az mindig az első így a checklistjén vezetőként. És kitalálta, hogy akkor mi most előre fogunk menekülni. Tehát nem zárjuk be a bazárt, nem mondjuk azt, hogy nem csinálunk semmit, meg menjen mindenki amerre lát, hanem elkezdtük azt, amihez igazából értünk, és amit csinálunk offline is, online szakmai tartalmat hozni. Tehát ő ezt már ott március 13-án megfogalmazta, hogy ti online konferencia és szakmai tartalom fele fogtok menni előre nagy gőzzel akkor ezek szerint, tehát hogyha előre menekülünk, akkor gondolom ebben volt egy lendület és egy dinamizmus, hogy akkor a ti munkanapjaitok tulajdonképpen nem lettek lazábbak akkor ebben az időszakban, jól értem? Sőt, igen. Ugye csütörtök volt ez a rendezvénynapja, és hétfőtől mi teljesen átálltunk. Itt ez azt jelentette egyébként, ha már változás, hogy voltak kollégák, akik más pozícióban kellett, hogy dolgozzanak ebben az időszakban, hiszen az volt a lényeg, hogy mindenki valamit tudjon csinálni. És nagyon-nagyon sok szakmai tartalmat gyártottunk, naponta 2-3 videót, külföldieket, magyarokat, mindenfélét. Szerencsére elérhetőbbek is lettek az emberek, mert ugye valakinek nem volt ilyen szerencséje, mint nekünk. Hát rengeteget dolgoztunk, és közben ugye nagyon hektikus volt ez a 2020-as év, mert kinyitottunk, bezártunk, mindenféle volt, szóval nekünk volt egy offline rendezvényünk is még abban az évben, szeptemberben, a Lupa Beach-en, illetve novemberben, amikor már ismét lezárás volt, akkor pedig csináltunk egy 3 napos online HR Festet, ami hatalmas nagy siker volt. Ez időtartamban is azt hiszem, hogy elég kiugró, azért ez a 3 nap, szóval ezért ez így, ha úgy képzelem el, mint egyébként, ahogy ki szokott nézni mondjuk egy HR-fesztes ilyen előadás mennyiség, akkor az valószínűleg egy nagyon-nagyon intenzív időszak lehetett, meg hát azért ez egy komoly dolog, hogy akkor online térben ezt így meg tudtátok. Létszámban egy körülbelül arányokat tudnál nekem mondani, csak hogy óriási siker, hogy hány 100, 1000 fő volt, hogy hány fő körüli részvevői kör volt? Igen, a 3 nap az nekünk is kiugró az életünkben, mert ugye mi mindig egynapos rendezvényeket csinálunk, úgyhogy tényleg a 3 nap az jó sok volt. Az első nap az a születésnapom volt egyébként, úgyhogy ünnepléssel kezdődött. 2200 fölött voltak. Wow. Igen, emlékszem, mert ugye amikor elértük 2020-ban a 2020-at, az egy ilyen nagy tapsolás volt. Találtunk egy nagyon jó felületet egyébként, ahol nem csak a szakmai tartalmakat tudtuk közvetíteni, hanem networkingre is alkalmas volt ez a felület, és működött, igen. Ugye ez azért is nagyon érdekes, mert hogy valójában ekkor még az emberek, az én emlékeim szerint, bár ugye te is mondtad, és akkor én is mondhatom, hogy az én emlékeim is biztos már kevésbé tiszták, mint minden eseményre emlékezzek, de hogy azért akkor már részt vettünk, mindenki kereste a webinárokat, már mindenki kereste azokat az online felületeket, ahol találkozhatnak, de mégis azért szoktuk még. Ahhoz képest, hogy utána azért ugye tovább tartott ez még 2021-ben is, és egyébként ugye tudjuk, hogy a mai napig begyűrűzik, kvázi én azt gondolom mindenkinek az életébe itt ebből fakadó változás, ugye az online térhez való hozzászokás, de azért ott az még a szoktatás időszaka volt, és hogy az online térben networking is ki tudjon alakulni, ez egy ilyen, szerintem egy ilyen nagyon nagy mérföldkő, ez egy ilyen nagyon nagy wow eset, mert hogy azért a személyes térben is, meg az online térben is ez azért egy kulcsmozzanat a HR-fest szempontjából. Igen, abszolút. Mi szoktuk, 2 épületes stúdiót béreltünk ki, tehát úgy tartottuk online az eseményt, hogy az előadóink offline voltak jelen, kamerákkal vettük fel, amit ma már mi sem így csinálunk, hanem minden teljesen online van, tehát az előadók is online vannak, mert hogy ezt a formátumot egyébként azóta is megtartottuk, mert igény van rá. Nehezen tudjuk abba hagyni, mert még mindig előfordul, hogy egy online eseményünkön 300-400 ember ott van. Azért ez egy nagyon magas szám. Abszolút, igen. Pont ezt akartam én is kérdezni, hogy milyen módon tudtátok ezt beilleszteni, tudva azt, hogy egyébként a fizikai jelenlétet igénylő eseményeket is újra élesztettétek, vagy amint lehetett folytattátok, hogy akkor hogyan is épül be ez így a szolgáltatási palettátokba, és hogy hogyan látjátok azt, hogy mennyire ez egy ilyen egymás kiegészítő, vagy akár egy kicsit akár néhol egymással versengő szolgáltatás is, hiszen ez egy picit ilyen termékstratégiai sales kérdés is, azt gondolom. Igen, amikor megcsináltuk ezt a nagy
online HR Festet, akkor utána még az első fél évben tartottunk szintén online eseményeket, azt hiszem, hogy havonta, és azok iparági struktúra szerint mentek, és ez nagyon tetszett az embereknek. Utána pedig inkább a HR különböző területeire fókuszáltunk, recruitment, well-being, learning and development, és most megint visszatértünk az iparági elrendezéshez. Igazából folyamatosan nézzük az igényeket, mi az, ami érdekli az embereket, és arra változunk. Elképesztően izgalmas, mert egyébként meg azt gondolom, hogy másik oldalra pont ez a szakmai tartalom kialakulása az, ami szerintem egy ilyen nagyon jó lenne, ha lehullhatna a lepel most erről is itt ebben a podcastben, hogy mégiscsak hogy alakul ki az nálatok, hogy egyik oldalra van egy olyan feltételezésem, hogy ti alakítjátok is a trendet, mert hogy ezért biztos, hogy nagyon meghatározó eseménye vagytok, és gyakorlatilag a piac egyik legmeghatározóbb eseményeként vagytok ugye a HR-esek körében mindenképpen. Másik oldalról pedig azt gondolom, hogy te is mondod, hogy igényeket is meg kell hallanatok. Hogy van ennek az aránya, hogy ti aktív formálói vagytok a te meglátásod szerint, vagy inkább egy ilyen nagyon gyors, dinamikus reakcióban vagytok, tehát egy lereagálásában vagytok inkább az igényeknek? Hogy alakulnak ki a HR eseményeknek a fókuszai, témái? Is egyébként. Van egy nagyon szuper tartalmi vezetőnk, Nagy Eszter, aki már egyébként 5 éve velünk van, és ő az, aki megálmodja az agendákat a különböző eseményekre. Azt gondolom, hogy mi jók vagyunk a gyors reagálásban is, kicsik vagyunk, ezért nem kell megvárnunk azt, hogy bizonyos folyamatok így lemenjenek, vagy átmenjenek, döntéseket hozzanak emberek, hanem ahogy megjön az igény, meghalljuk, akkor azonnal be tudjuk építeni. Ez azért is kell, mert hogy azért egy agendát, egy szakmai tartalmat nem lehet összeállítani nagyon sok-sok hónappal hamarabb, hiszen akkor már nem lesz aktuális hot. És nekünk ez mindig fontos, hogy azokat a témákat hozzuk, ami aktuálisan érdekli az embereket. És most jelenleg mi az átfutási időtök, hogyha ez így megosztható? Körülbelül mennyivel egy esemény előtt találjátok ki akkor ezt a hot topikot, amire felfűzitek az egészet? Ez esemény mérettől függ, minél nagyobb azért annál hamarabb kezdjük el szervezni, de mondjuk egy business festet, ami jelenleg a legnagyobb eseményünk, azt körülbelül fél évvel hamarabb kezdjük el, és mondjuk olyan 4 hónappal hamarabb kezd egyre konkrétabb lenni, hogy éppen mik lesznek a témák. Ezért ez nem semmi, hogy 4 hónap alatt összehoztak egy olyan rendezvényt, amin 7000 ember fizikailag tudjuk, hogy ott is volt, mert hogy nem csak bejelentkezett, vagy jegyet váltott rá, hanem megjelentek, szóval azért itt ebben van valami elképesztő felpörgés, akkor gondolom én itt ennek az egész projektnek a dinamizmusában. Ez a 4 hónapotok, ez milyen szintű leterheltséget jelent egyébként a csapatra nézve? Ez tervezés kérdése azért. Ezt egy projektmenedzserként ezt imádom hallani. Mesélj még erről, hogy kell jól megtervezni egy ilyen időszak. Azért sok hullámvölgy meg hullámhegy volt az életünkben az elmúlt években, viszont szerencsére annak, hogy stabil projekttagokkal dolgozunk együtt, jól tudunk már tervezni. Jól tudjuk azt belülni, hogy mikor kell elkezdeni egy részfeladatot, illetve mikor kell bekapcsolni embereket, mikor kell a területeknek egymással egyeztetni, úgyhogy igyekszünk azért ezt így optimalizálni egyre jobban. Akkor ebben is volt egy kvázi, igaz, hogy nem annyira ugrásszerű változás, de egy folyamatosan alakított változás azért a szervezeti működésekben, ha jól értem. Mindig folyamatosan alakítunk. Ránk alapvetően nagyon jellemző az, hogyha lemegy egy esemény, akkor utána értékelünk, egyre részletesebben értékelünk, és mindig beépítjük ezeket a meglátásokat, meg amikre rájöttünk, meg amiket visszajeleztek az emberek. Úgyhogy amikor kérjük a résztvevőktől, hogy mondják, hogy miben fejlődjünk, akkor azt tényleg azért kérjük, mert hogy fejleszteni szeretnénk. Azt hiszem, hogy egy igazi tanuló szervezet vagytok akkor ezek alapján, mind a szolgáltatásban, mind pedig akkor a működésben, mert ugye ez már működésbeli dolgokat hoz, hogyha ennyire jól ki tudtátok alakítani a tervezési folyamatotokat. Na de ugorjunk vissza egy picit oda, hogy mondtad, hogy a szakmai tartalom is alakult, tehát reaktívak is vagytok, meg aktív formálók is. Van-e olyan akár megosztható típ, hogy mégiscsak honnan jönnek azok az impulzusok, amikre tudtok reagálni, hogy kapjátok első kézből azt, hogy mi is lehetne most az a hot topic, amire érdemes ráugrani, akár forrás, akár felület, nem tudom, kíváncsi vagyok, hogy van erre valami megosztható tipped? Igen, több oldalról nézzük. Nekünk van egy HR Best nevű szakmai versenyünk, amit 2019-ben alapítottunk, tehát
ő is már azért elég régóta a palettán van. Ez az egyetlen olyan díj ma Magyarországon a HR-ben, ami a teljes palettát lefedi. Tehát a HR-nek minden típusú projektjével lehet nevezni, és szerencsére szoktak is. Kicsik, nagyok, mindenki. És ezekben nagyon sok olyan topik van, meg projekt, meg best practice, amit látunk, hogy izgalmas, őket ki szoktuk emelni. Tehát azon túl, hogy ők mondjuk nyernek vagy nem nyernek díjakat, de azért mindig megjelenítjük őket valamilyen módon, hogyha izgalmas maga a projekt. Ez az egyik, és ugye ennek a HR-Bestnek egyébként van egy zsűrie, illetve nekünk van egy advisory boardunk is, akik innovatív és megmondó HR-esekből és szakemberekből állnak, és velük folyamatosan kapcsolatban vagyunk. Ugye, hogyha mi megyünk mondjuk egy vidéki városba, ott is nagyon fontos, hogy a lokális dolgok beépüljenek a tartalomba. Persze viszünk máshonnan is tartalmat, mert tökre izgalmas egyébként Debrecenben az, hogy Győrben hogy csinálják, hiszen abból is nagyon sokat lehet tanulni, de azért alapvetően figyelünk az ilyen lokális megoldásokra is. Hát akkor létrehoztatok részben egy olyan szakmai közeget, részben pedig igazából mind a két oldalra szakmai közeget, csak az egyik oldalról egy olyan saját terméket is ezzel a HR-Best-tel, ami egyszerre végül is nektek egy nagyon fontos információforrás is. Úgyhogy ez szerintem megint csak zseniális ez az ötlet, hogy kvázi egy ilyen automatizmust hoz ez számotokra abban, hogy honnan lehet táplálkozni. Amellett, hogy megvan az advisory board is persze, de hogy én azt gondolom, hogy ez megint csak olyan tudatosság így a szervezetépítésben, meg a termékkapcsolódásokban, ami egy tök jó példa, hogy hogyan is lehet ezt úgymond automatizálni. Viszont a másik témát is most már elkezdett pedzegetni, hogy engem az is tök érdekelne, hogy erről beszélgessünk, és ez is egyfajta szolgáltatásbővítés, vagy szolgáltatásépítés, hogy mi alapján alakulnak ki akár ezek a vidéki helyszínek, illetve ugye most külföld is felmerült már, hogy mi alapján tudtok ti választani, hol lesznek esetleg további megosztható helyszínek, amikre lehet készülni, hogyha már van ilyen, nyilván csak ami megosztható, egyébként meg akkor mindenki böngészze a weboldalaitokat és social media felületeiteket, de hogy mi alapján alakul ki végül is, akkor visszatérve a kérdésemhez, az, hogy hol lesz egy újabb fest. Az első két városunk Győr és Debrecen volt. Ott igazából megnéztük, hogy hol van húzása a területnek, hol van elég cég, akiknél érdekes lehet, hogy milyen best practice-ek vannak, meg akik ugye el is jönnek. Nyilván nagyon pici város ugye nem tud bekerülni olyan helyszínnek közé, ahol eseményt csinálunk, hiszen nem tudnak elegen eljönni. Ez az egyik kiválasztási szempont, hogy sok cég legyen, izgalmas történetek legyenek ott, meg a másik, hogy eléggé különböző helyen legyenek, tehát hogy egymás mellett nem tudunk egymás melletti városokat megszervezni, tehát azt is nézzük, hogy Debrecen, Győr, Pécs, tehát hogy az ország különböző pontjai legyenek, illetve persze az is, hogy hol jelentkezik be valaki főszponzorként, hogy ő szeretné, hogy az ő nevével együtt menjünk és megjelenjenek. A szponzoraitok mennyire stabilak egyébként? Ez is egyfajta visszajelzés, én azt gondolom számotokra, és pont mint azt gondolom a funkcióból fakadóan te vagy a megfelelő emberre, hogy mennyire stabilak nálatok ezek a szponzor szereplők, támogatók? Szerencsére nagyon stabilak, akik főszponzorként bármelyik eseményhez csatlakoztak, ők a mai napig itt vannak nálunk. Mi nagyon nagy hangsúlyt fektetünk arra, hogy ők elégedettek is legyenek az évek során. Tehát az, hogy a partnereket mi hogyan kezeljük, az is egyre jobban fejlődik és változik, és az is megy az igények útján, hogy mi az, amire szükségük van. Hát megint csak csodálattal hallgatlak, tényleg annyira jó így látni ezt a tudatosságot, ahogy ti ezt alakítjátok. Volt olyan, nem tudom, fordulópont, amiről így esetleg még nem beszéltünk, ami bármilyen szempontból is még kiemelkedő, ugye a Covid-ot azt alaposan kielemeztük, és azt gondolom, hogy maga a szolgáltatásoknál is ugye ez a bővülés, hogy akkor újabb városok felé nyitás ez is, de volt-e még valamiféle más fordulópont, akár a szervezeti életetekben említettél azért egy ugye most 20 fő, korábban akkor ugye még a 8-nál hagytuk az előbb abba a beszélgetésünk fonalába, hogy akár itt milyen fordulópontok voltak, nem csak a létszám szempontjából, a szervezeti működés szempontjából is. Igen, nekünk volt egy nagyon erős fordulópontunk 2020-2021 környékén,
most már így lehet, hogy nem tudom megmondani, hogy melyik évben pontosan, amikor létrehoztunk egy menedzsmentet, ami 4 fő, Gergővel együtt, és gyakorlatilag mi 4-en vezetjük magát ezt a céget. Mindannyiunk nagyon különböző személyiség, és ezért egy ilyen nagyon erős egységet alkotunk. És ti menedzsment tagok is továbbra is azért úgymond csak projektszemléletben részben vagytok HR-fest fókuszúak, vagy ti azért ezáltal egy teljes elköteleződéssel is vagytok már? Jelentett az ilyen szempontból is változás nektek, hogy nem tudom, főállássá vált, akkor fogalmazzam így egyszerűbben ezt a HR-festet, vagy meg tudod maradni attól még úgymond ez a rugalmasság számotokra is? Megmaradt a rugalmasság, ez azért fontos mindannyiunk életében. Tehát akkor egy olyan menedzsmentet képzeljünk el, aki azért szívvel, lélekkel elköteleződve a projekt iránt, és eddig nem menedzsmentként működtetek ugye ezelőtt a változás előtt, tehát akkor a 20-20-20-21, ahogy mondtad valahogy ekkortájt. Miben jelentett ez változást nektek, és a szervezetnek miben jelentett ez változást, és hogy nézett ez ki, hogy képzeljük el, mert ez egy nagy lépcsőnek tűnik azért. Ez nagyon nagy lépcső, és azért szerencsénk van, mert hogy van házon belül is egy szervezetfejlesztőnk, és akkor ő tud segíteni nekünk ezekben a folyamatokban. Ő egyébként a már említett Eszter, aki a szakmai tartalmat rakja össze. Azt gondolom, hogy igazán a tudatosságnak a lépcsőjére ezzel a változással léptünk rá, és ez fontos volt abban, hogy sokkal progresszívebben tudjunk előre menni. Enélkül ez nem sikerült volna. Kicsit azt az analógiát hozza nekem, mint amikor egy ilyen baráti vagy családi vállalkozás ötletből, akkor elkezdjük komolyan venni magunkat. Most ez nyilván tudva az, hogy addigra már bőven komolyan vehető volt a HR-fest, csak hogy maga mint szervezeti működés, hogy na, akkor itt most már akkor ez a dolog, hogy most már ki kéne találni, hogy működik ez cégként is, úgy stabilabban, úgy kiszámíthatóbban, tehát valami ilyesmi analógia jut erre eszembe, hiszen így mi inkább ilyen családi vállalkozások, vagy projektvállalkozásokkal találkozunk, nem feltétlenül kifejezetten ilyen konferencia és rendezvényszervező cégekkel, de ez valami hasonló volt, jól értem? Igen, abszolút. És onnantól kezdve egyébként tényleg nagyon meredeken megyünk előre, meg felfele. Ugye utána, ami egy nagyon erős fordulópont volt még, ami viszont az eseményekre vonatkoztatható, hogy a Business Festet is megalapítottuk, ami pedig egy ilyen ernyő lett gyakorlatilag a többi eseményünk fölött. És akkor ez fog még talán bővülni fog ez az ernyő alatti rész még? Ezen vagytok. Igen, szeretnénk, hogyha bővülne, bárkinek bármilyen igénye van, akkor nyugodtan jelezze felé. Jelezze, és írja bele ezt is az ötleteibe. Igen. És hogyan néz ki a jövő, ha már így erről kezdtünk egyébként? Most akkor mikor várható a következő rendezvényetek? Változtatás van, ami már most akár megosztható, ugye itt akár a téma kapcsán, vagy akár a működése kapcsán, ugye mindig látjuk, hogy mindig valami újjal jöttök elő, az egyik HR-fest, vagy most már akkor Business Fest sem ugyanolyan, mint az előző, akár helyszínében, akár formátumában, akár egyebekben. Mi lesz most esetleg a megosztható újításotok? Sok izgalmas dologgal készülünk. Ugye októberben lesz, október 10-én a klasszikus, az eredeti HR-festünk az Akvárium Klubban, viszont utána a debreceni eseményünk már Business Fest lesz, nem HR-fest. 1200 embert várunk, nagyon izgatottak vagyunk, hogy az eddig ilyen 600 fős HR-festet Debrecenben hogyan tudjuk növeszteni gyakorlatilag a duplájára. Izgalmas új témák lesznek, mint a logisztika például, amivel eddig még nem foglalkoztunk. Úgyhogy ez a debreceni az egyik csücske most a szívünknek. A másik pedig a jövő év, amikor is 10 évesek leszünk, és ott nagyon sok meglepetést szeretnénk hozni, amiből még nem nagyon árulnék el többet, mert szeretnénk, ha tényleg nagyot durranna, és igazán meglepetés lenne, de szeretnénk jobban megmutatni egyébként magunkat is, mert hogy mi azért elég így a háttérbe vonulunk, mint csapattagok, meg mint szervezet, de egy kicsit majd bepillantást engedünk több dologba. Hú, engem teljesen felcsigáztál, úgyhogy én már eddig is követelek social médián titeket, de ezután is foglak, és nagyon köszönjük, tényleg azt gondolom, hogy elképesztően sok olyan csak megpendített változási fordulópont volt, ami nekünk ez a podcastünkhöz már a hallgatóknak egy szuper impulzusokat tud adni, és azt gondolom, hogy lehet belőle tanulni, meg inspirálódni. Nem tudom, hogy van-e bármilyen ilyen záró gondolat, vagy zárszó, amit is szívesen üzennél a hallgatóknak, akár saját tanulságod, akár egy előremutató gondolat, nem tudom, bármi, amit szívesen megosztasz
aztán egy a változáskezelés kapcsán, vagy akár az elmúlt időszak saját élményei kapcsán. Igazából csak annyit, hogy gyertek a rendezvényeinkre, töltsétek ki, hogy miben változzunk, és bárkinek bármilyen inspirálódásra van szüksége, akkor várjuk szeretettel a rendezvényeken. Én ott leszek, én ott szoktam lenni, úgyhogy én is várom abszolút, hogy találkozzunk akár a partnerekkel is, és akkor nagyon szépen köszönöm, azt hiszem eljött a köszönet ideje, úgyhogy nagyon köszönöm, hogy tényleg mindezt megosztott, és nagyon-nagyon sok sikert kívánok nektek, és jó ünneplést a jövő évi 10 éves jubileumhoz. Várjuk az újításaitokat. Köszönjük szépen! Köszönöm én is!